Közelebbről Svájcból, az ottani Magyar Egyesülettől kapom a hírt, hogy a japán televízió a magyar rovásírásról mutatott be különleges filmet, és ezt ott milliók láthatták. Igen, olyan titkok birtokában vagyunk, olyan kincseket mondhatunk a magunkénak, hogy bárki, a világ pillanatnyi legfélelmetesebb, leghatalmasabb, látszólag leggazdagabb, legbefolyásosabb hatalma is elirigyelhetné. El is irigyli. Féltsük, óvjuk, és ha kell, védjük titkunkat, kincseinket. Magyar Judit, kedves világpanoráma nézőm, az Amerikai Egyesült Államokból, New Jersey államból, Somerset városból írja. 2002 óta a Magyarország felett hatalmaskodó kormány a külföld felé tudatosan nemzetellenes kultúrpolitikát folytat. Reménykedünk, hogy az új kormány felelősségre vonja majd azokat, akik a magyar kultúra és nemzet szégyelnivaló torszképét terjesztik. Amit példának okáért az Amerikai Egyesült Államokban a New York-i Magyar Kulturális Intézet nemzetarculat romboló tevékenysége képvisel. Hát igen, szomorú, kedves amerikai magyar nézőm, hogy az avasodó újvilágban csak annyit tudnak a magyarságról, hogy antiszemita, cigányüldöző, rasszista. Mert a mi adónkból ezt terjesztik, ezt súlykolják oda át liberális nyikhajok, baloldali takonypócok. Kár, hogy az amerikaiak el is hiszik nekik. Mert nekünk magyaroknak lehet hálás az USA azért a rengeteg neves tudósért, művészért, feltalálóért és szakmunkásért, akik a magyar csodanyelv és a magyar képzés birtokában lettek amerikai nagysággá. Sőt, még a nevét is nekünk köszönheti Amerika. A középkorban ugyanis Árpád-házi Szent Imre herceg, államalapító Szent István királyunk vértanú fia olyan népszerű szentnek számított Olaszországban, hogy nagyon elterjedt az Imre név, olaszosan Amerigo. Egy firenzei patricius is Amerigónak keresztelte fiát, akiből később híres földrajztudós lett. Amerigo Vespucci keresztnevéből képződött Amerika. Vagyis mindez Imre herceggel kezdődött. Ennyit Amerikáról. Sajnos az amerikai magyarokéhoz hasonló panasz jön máshonnan is a külföldön működő idézőjelben magyar kulturális intézetekre, központokra. Így a Felvidékről, a pozsonyi, burkus nyelven pressburgi, Hottentótól bratislavai hasonló intézményre például. Ha Magyarországot külföldön olyanok képviselik, diplomaták, tisztviselők, alkalmazottak, akik nem a magyarság érdekeit képviselik, csodálkozunk, ha a szlovákok betiltják a magyar nyelvet. És még mi itthonról fizethetjük a szegény magyarokra, magyarul megszólalni merészelőkre kirótt súlyos bírságot. Hát micsoda dolog ez? Olyan, mintha Hitler mondjuk az amerikai zsidóság pénzén tartotta volna fönn a koncentrációs lágereket. Rendben, mi fizetjük a bírságokat, fizetjük az oktatást, de akkor minden, amiért fizetünk, váljék magyarrá, magyar tulajdonná. És az is lesz, hiszen Isten malmai lassan, de őrölnek, és a Felvidéknek haza kell térnie, és haza is tér. Első lépés ehhez a magyar állampolgárság. Javasoltam korábban, és önök közül rengetegen támogatják, hogy az új magyar nemzeti jobboldali többségű, mi több várhatóan bőven kétharmados fölényű Magyarországgyűlés a nemzetünket szétszabdaló és hazánkat szétszaggató trianoni diktátum 90. évfordulóján mondja ki minden magyar állampolgárságát és egységes szavazati jogát. Június 4-én, pénteken délután, abban az órában, amidőn felosztották Magyarországot, a Kossuth téren mondassék ki első törvényeként az új parlamentnek a magyarság egysége. Mi több, ha már ez nem sikerülne közfelkiáltással, mert a szociktól és a liberóktól, amennyiben beválasztják vagy bejuttatják őket valamilyen módon, nem várható el. Nos, a nagy nyilvánosság előtt televíziós közvetítésben egyenként, név szerint és ne titkosan szavazzanak a képviselők. Derüljön ki az igazság, ki a magyar parlamentben. Ugye mi itt fizetünk már 9 évtizede, kárpótolunk mindenkit, rajtunk verik le most is mások bűneit. Elvették országunk, vagyonunk, földjeink, iparunk, vasútjaink, útjaink, gazdaságunk, létalapunk és lakosságunk 2/3. Kártérítést fizettetnek, követelnek a mai napig. És minket, magyarokat vajon mikor kárpótolnak már? Hazánkért, nemzetünkért,
Az 1918-tól Erdélyből, a felvidékről, a délvidékről és máshonnan elüldözött, kisemmizett magyarokért. Meddig alázhatnak még meg bennünket? Megmondom, amíg hagyjuk, de már nem sokáig. Közeleg a végső megoldás. Nekünk mohács kell, hogy észhez térjünk, hogy összefogjunk, nekik, ellenségeinknek pedig meg lesz, amit maguk provokálnak ki telhetetlenségükben és felfuvalkodottságukban.